Sziasztok gyerekek! Egy hölgy megírta az álmát, és megkérdezett, hogy szerintem mit jelent. Megjelent neki egy ház, és a házban egyszer csak egy ablakon kinézett az első férje, és nagy szeretettel és hálával tekintett rá, és azt éreztette, hogy milyen sokat jelentett ő neki, és hogy mennyire tiszteli és nagyra tartja, és még félti is, tehát ilyen pozitív érzelmek sugároztak belőle felé. Aztán megjelent a második férj is az ablakban, és ő is hát hasonlóan a nagyra becsülését és a tiszteletét, és hogy milyen sokat jelentett neki, ezt sugározta felé a tekintetével, és aztán egyszer csak kikandikált a harmadik férj, mert hát Istenem, ez egyáltalán nem egy nagy ügy, hogy valaki 3-szor köt házasságot, van akinek meg sokkal több kapcsolata volt, csak éppen nem törvényesítette. Kikandikálta a harmadik férj, és ő is a szeretetét és a tiszteletét és a nagyra becsülését sugározta felé, de látszott, hogy nehettel arra, hogy az előző két férj is ott hát nézeget kifelé az ablakból. És hát nagyon egyszerű volt erre a válasz, mert hát ugye a házasságban, a párkapcsolatban az ember az egységet éli meg, azt éli meg, hogy mi ketten vagyunk a világ. Na most ennek az egységnek az alapját kérdőjelezi meg, hogy oda kerül egy másik személy, még ha a múltból is való, és a múlt részét képezi, mert valahogy az egységnek azt az ősbiztonságát rendíti meg az az érzés, hogy mással is megélte az egységet, pedig az egység az mindig ugye az adott pillanatban csak két ember között lehetséges. És éppen ezért én azt tanácsolom, hogy a lehető legkevesebbet és a legszükségesebbet kerüljön szó két ember között a korábbi kapcsolatokról. Vannak, akik azzal kezdik, hogy meggyóntatják a másikat, hogy na mesélj el mindent, hogy ki volt, mi volt. Aztán van, aki azt mondja, hogy meséld el, hogy milyen volt vele, mert tanulni akarok az ő hibáiból, hogy én azokat ne kövessem el. Van, aki magától állandóan emlegeti a korábbi férjét, feleségét, kapcsolatát, és azt mondja, hogy hát pont annak a jele, hogy ő már túl van rajta, hogy ő tud beszélni róla. Én úgy gondolom, hogy ha valakin túl vagyunk, akkor arról meg nem kell beszélni, mert minek beszélni róla, ha túl vagyok rajta. Tehát a beszéd, főképp a mértéktelen emlegetés, az mindenképpen annak a jele, hogy még nincs túl az illető a másikon. Tehát önmagában hogy a ház az a személyiség, tehát én azt mondtam válaszként, hogy hát ez annak a jel, hogy zavarja a férjedet, a két korábbi férjednek a léte, vagy volta, vagy hát korábbi volta. És ugye, hát nem tudom, hogy ők mennyit beszélgetnek erről, vagy hogyan kerül szóba. Én minden esetre nem tanácsolom, hogy ezt sokat előhozza valaki, mert ez nincs jó hatása, vagy megmérgezi a kapcsolatot, ha sokat előkerül. Na most van, aki meg azt mondja, hogy hát micsoda elítélendő dolog, képzeld el, olyan féltékeny, még a múltra is féltékeny, és ezt ugye mint egy ilyen beteges féltékenységet, mint valami nagyon rossz és gyarló és gyatra tulajdonságot emlegetik, pedig tulajdonképpen
ennek is van azért egy motivációja, és ezt is megértem a hölgynek a válaszomban, hogy miért hát neheztel a férje arra az első két férje, hiszen hát ugye látod, hogy milyen nagy megbecsüléssel tekintettek ő rá, és egy férfi a legtöbb esetben nagyon boldog, hogyha az előző férről csupa rosszat hall, és hogyha az ütötte, verte, kihasználta és megcsalta a feleségét, annál az egyszerű oknál fogva, mert hozzá képest akkor ő hősnek érezheti magát. Hát, hogyha előtte is volt egy tündöklő, jó és kedves és aranyos és nem tudom, milyen nagyszerű, nemes lelkű férje, aki a tenyerén hordozta, hát akkor ő neki nagyon nehéz labdába rúgni, és ahhoz, hogy azt a teljesítményt túlszárnyalja, neki nagyon meg kell feszíteni magát. Ugyanakkor, ha volt egy Link Troger, aki nem becsülte meg az asszony, akkor egy kicsivel jobban megbecsülés, ő már Janinak érezheti magát. Ugye így egyfajta ilyen teljesítmény optimalizálás is van emögött a gondolat mögött, és hogyha egy kicsit tovább megyünk, akkor arra is rájöhetünk, hogy ugye az értékrendünk teljesen fals és teljesen hamis, mert mi csak viszonyításokban tudunk gondolkodni. Mindent viszonyítunk, és nem önmagában értékelünk valamit, hanem mindig az ellentétéhez viszonyítva a jót, a rosszhoz, a szépséget, a csúnyasághoz, a világosságot, a sötétséghez. És az összes fogalmunk egy ellentétpárnak a másik feléhez való viszonyításból adódik, és csak azzal tudjuk magyarázni, és voltaképpen így nem nyugszik korrekt alapokon az értékrendünk. Persze ettől függetlenül ez egy emberi dolog, és itt a polaritásban a viszonyítások fogjai vagyunk, ez a mi értékrendünk, csak másokkal összehasonlítva, és azt a férjet is megértem, aki tulajdonképpen féltékeny azokra a korábbi férjekre, akik hát annyira kimagasló és nemes lelkű emberek voltak, és ráadásul feltehetően vagy vélelmezhetően sokat is kaptak az ő mostani feleségétől, mert mindenki azt szeretné, hogyha ő többet kapna. Mi az, hogy ő is megkapta azt, én többet adok, hiszen én vagyok az igazi számodra. És persze ez nem csak a férjekre vonatkozik, ez vice versa, a feleségek is ugyanígy vannak a férjük korábbi feleségeivel kapcsolatban, hát ők is hát, vagy ellenszenvet éreznek, vagy elvárják, hogy a férj ellenszenvet érezzen, és hát az összehasonlításból ők kerüljenek ki nyertesen. Hát azt ki sem mondom, hogy az aztán a világ legnagyobb szarvasibája, hogyha valaki azt mondja a férjének, vagy a feleségnek, vagy a párjának, hogy a másikkal jobb volt, mert annál nagyobb öngolt nem lehet rúgni, és ennél kiábrándítóbb dolog nincs, remélem ilyet nem tesznek senki. Még ha végül is a viszonyítás az csak egy fals dolog, és nem a valós értékeket mutatja ki, ilyet akkor se tanácsolok senkinek. Gyerekek, nem bűn a múltra féltékenynek lenni, ez a motivációja, és ha az ember fölismeri ezt magába, hogy mennyire lesem, hogy szidja a volt férjét vagy a volt feleségét, akkor gondolkozunk el, és gondoljuk azt, hogy az én önértékelésem a fontos, és nem az, hogy én a másikhoz viszonyítva mennyit érek. És ha én önmagam maximumát adom, akkor én meg vagyok teljesen elégedve önmagammal, és hogyha más ezzel elégedetlen, vagy egy másik személynél jobbnak, vagy rosszabbnak tartja, az az ő baja. A végső fórum az én vagyok, mert ha az én önértékelésem rendben van, akkor a külvilág gondolhat rólam, amit akar. Sziasztok, gyerekek! Hello.